Megérkeztünk. Ezt fotóztuk, kezdtünk pakolásot nyár közepén. Ott a megszállott alkót is kell. Mit csinál? Nem a Margit cégedben egy rövid nadrág van, még azt mondta, Kertjében és Zsomkán várunk. Magd is el. 1600 méter? 1600. Micsoda? Nem van az a lógó. Túrázni? Persze. Az ahhoz. Majd ezt van kezdjön meleg. Jó. Igen? Nem nekünk, Ha. Hát arra kéne, hogy... Hello. Kicsit döntsd meg! Húzd be meredek! Arti, nem fogsz visszacsúszni? Nem fogsz visszacsúszni? Vigyázz! Ne hanyatess! Pontosan nagyon dokumentalista. Csak jó, kiváló. Így. Kótos fejszín. Figyelj már, akkor ott vannak fönt a tavak? Nem. Ha nem? Tudom. Mindjárt. Valahogy itt vannak fönt, mindjárt megnézem. Kócs, tele már? Azaz. Igen. Egyik kézzel fotózom, másikra bozog. A japán turista, én nem. Oda fölmászunk, azt hiszik a srácok, de szerintem lehetetlen. Pakolok! Az a baj, ez a kicsi Pakolj! nem fogja be. Ez most a izét, egy Jackie, vagy majd föl megnézed, majd föl, mi? Amikor óhajta. Ezt nem ránézel, és keresed, hogy ez ide esik le, az oda pottyan, sehogy nem akar egyben maradni.
minőségű, mindenre rá lehet húzni egy minőségű ütkosítási rendszer. A két palettát nem tudták beszogálni elő. Nahoře se odpečívali nad těma provazama, tak on dole po pláni frčel ten ochranář. Když on šel dole, Tibi, tudsz valamit mondani nekem a hüvelygombáról? Beszéljünk inkább azokkal csökkentünk a maggombáról. Maggombáról. A fitma penészről meg a fitma túróról. Azok a srácok, azok ott fognak lesírni. Én már te dobtál egyet, nem Nézzük meg, hogy megy a háború itt harci marci és harci kóci között. Az optikára vigyázzatok, fiúk, nem ám basszányi, minden tele megy hóval. Gyere! Utolsókat rugom. Akkor nem zavar. Ez a Rizi csúcs. Igen. Ott a Rizi 2 csúcs. Harci Marcival. Ott próbál valamit csinálni. Itt harci kóci. És körbe a panoráma. Ami elég pazar. Ez a szlovák oldal. Körbeforgok. Itt állok a lengyel határon. Ez még Szlovákia. Ez. És innétől ez és lent ez a tó, ez már Lengyelország. Ez a bevúló szeglete a határnak. Az RTL klubot tudósított a Harci Béci Rizi 2009. április valahanyadikáról. Szevasztok!